Szép jó hajnalt mindenkinek, Torin vagyok. Ez pedig a Strategic Command World War II World at War folytatása. A japán menetünkkel. Lássuk, mit lép a gép, mit lép a német, olasz, és utána a szövetséges. Úgy várató volt, belefut a amerikai hajókba. És sajnos abszolút várt lépés volt a Visi hajóról. Pedig az egyik nagy puli lett volna a Visiből, hogy ott van egy használható hajó. És ha nem fut bele ennyire pafátlanul hülyén, akkor nem is lett volna rossz. De hát így nem. Így ez nem jött szóba. Tenger alatt járók egymást zargatják. Az mindig mókás. Hogy ez miért kell bombázó, hogy ezt a kis fackot kilője, azt nem tudom. De úgy érezte, hogy az kell. Van, ahol néhány mezőt talált összesen. Hát nem egy sikeres kör ez a német előre nyomulás egyenlőre. És eddig a szovjet hátba támadása Japánnal se sokat kötött le. Oké, elvettük Vlagyivosztokot. Valami. Hát az a tank az eldobott, tank körülbelül ebbe a formába. Ugye HQ nélkül azok értéktelenek, azok a török területre dobott tankok. Azzal ez a baj. Már pedig nincs ott HQ-ja. No, hát két egység is megfutott, de ebből adódóan egyet se lőttünk ki. Úgy bizony Tobrukot továbbra is próbálgass. Véletlenül se az összes többit. Hát... Ez a keleti front, ez készül a bukta. No, itt viszont, hát lassan valami lesz. Lassan elfogynak az angol egységek. Úgy látom, az angolok nem nagyon tudnak kellő pótlást venni. Több sikert vártam volna attól a tanktámad repülőt. Hát, szoszó. Valami volt Afrikában, de nem sok. Mondjuk legalább a német gazdaságot egy kicsit fölhúztuk a Visivel. Meg talán majd a spanyol egyszer. Végre valahára. Guam.
Vladivostok. Abban még kis zsetont is kaptunk. Ausztrál Home Defense, mert miért ne? És ezek szerint spanyol nem volt. Jó, olaszok kicsit haladnak. 700, majdnem 500. Nem rossz, de nem elég jó. Messze nem elég jó. Hát meglátjuk, mire futja ebből. Továbbra is maxra tudja tölteni, mert mi mást? Lassan azt várnánk, hogy elfogy a zseton belőle, de úgy látszik nem. Oké, jönnek a hajók. Itt, ez itt ragadt. Ez felteszem, el tud majd vonulni, de ki tudja, hogy meddig. Meglátjuk, de úgy látom, hát ez biztosan ki tudjuk lőni egy nehéz cirkálóval. Jól látom, ezt a másikat nem tudom. Talán legalább ennyit hozzá tudunk tenni. Némi ausztrál flottát kilőni. Elvonult a tankkal, az jó hír. Nem kockáztatta meg, hogy szétlövöm. Azért, hogy szétlőjön engem. Pedig simán megérte volna. Úgy vélem számára, de ez most nem is érdekes. Nem tette, nem tette. És kezdetét veszi a amerikai bombázás olasz térségben. Kérdés, hogy neki megy Tunéziának, vagy sem. Törökország bombázása, mert az kell. Jajsz, hát nem hiszem, hogy valamivel ne lépne oda, hogy szétlője. Vagy egyszerűen szétbombázza. Az is egy megoldás, sajnos. És Kirovrog elfogyott. Dnepropetrovszkot feladja. Úgy látom, még nem. De hát brutális szovjet páncélos erők. Hát ez kellemetlen. Ez még kellemetlenebb. Jó, hát az a mongol akció az teljes kudarc eddig. Az brutálisan drága. És katasztrófa. Azt hiszem ezzel ezt csúnyán megbuktuk, ezt a háborút. A német nem áll jól, én meg elszúrtam a mongol támadást. Na jó, nem meghal, de hát az 3-4 egységembe fog kerülni, plusz egy HQ-ba. Ezt az erőforrás nem nagyon tudom majd pótolni.
A mongol bukta az körülbelül annyi, amennyit visszakapok majd a Kína elfoglalásából, ha végre egyszer valahára meg lesz. Hát összességében a török az hátrány volt a németnek eddig. Elvitt egy csomó erőt, nem vitt hozzá HQ-t, és utána hagyta, hogy buktázzon. Meg úgy általánosan kifogyott egyszerűen egységből a német, meg lendületből. Nagyjából hiteles, sőt, igazából egy fél évvel még talán tovább is húzta, mint kellett volna. Vagy egy évvel. Már bőven a visszatolás, de mondjuk nem is haladt el odáig, mint a történelmi eredmény lett volna. Úgyhogy kicsit lassabban bukott el a támadása, de nem is volt olyan eredményes. Na hát azt a hármat akkor lehúzhatjuk. Sikeresen elvesztettük azt a három egységet, és valamivel még majd meg kell mentenem a Mongólia felől a kínai frontot. Hát ez egy szép, méretes bukta. Négy egység, HQ-val együtt 5, hát az közel 2000. Pötty, na jó, annyi nincs, de több mint 1000, 1500 körül. És ellátmányon kívül mind persze. Nagyon drága lesz. Nagyon-nagyon-nagyon drága lesz. Hát ez van. Jobban felkészülök arra az akcióra, akkor simán megvagyunk. Meg ha nem felejtem el, hogy van partizán a mongol egy városban. Valahogy 100%-ban megvoltam róla győződve, hogy ott nincs partizán. Akció. Na meg, hát elvártam volna, hogy ez a ulánbátori védőerő az elfogyjon. De nem fogyott el. Legalább egy kis ukrán akció. Meglátjuk. Meglátjuk, mire megyünk még, de nem állunk jól, na. Felderítés. Újabb transportok. Kár, hogy semmit nem tud tenni velük a... ott viszont van egy értékesnek tűnő transport. Csak kéne oda egy egység. Na, a német kapott egy extra pofont, egy extra egységet. Aha. Hát azzal nem sokra tudok menni ott.
Hát egy hármat ígért, ebből persze kettő-kettő lett. Mi más lehetett volna még? Oké. Mi más? Oké, te miben vagy? Naval? Egy, kettő, kettő, meg egy négy. Még kettő abban a repülőbe, hajó budjan. Na jó, egyet-egyet bevállalunk, ha muszáj. Nem örülünk, de musz, de úgy látom muszáj. Mondjuk lehet, hogy a támadásom előtt ezeket azért meg kellett volna osztani. Ezeket a pofonokat, de hát minden nem lehet jó. Valahova halad, de nem tudom hova, és főleg nem tudom, hogy mi. Majd meglátjuk, hát ha legközelebb is még lesz. Röviden ezt tudom rámondani. Oh! Azt a betyárosat. Csak leesett.
Oké, partizán bár itt. Hát csak Delhiben van egységet érő partizán. Lehet, hogy itt lett volna jobb átszivárogni. Na mindegy. Két pötty. Upgrade. Mondjuk így nem volt rossz. Csak nem is jó. Csak nem is jó. De hát ez van. Ennél jobbat itt nem fogok kihozni. Ez nem rossz. Ez se rossz. Hát ez már inkább, hogy... Hogy ez úgy döntött, hogy mi van, ha elbukunk? Hát ez zseniális, ezt a buktát, ezt nehéz megemészteni, na. Mert ez egy olyan nagy bukta. Majdnem, majdnem ezt ígérted, csak nem. Jó, ezt meg szépen mellé lépünk. Hát ezt azért hogyan ne csináljuk, de ez... Kettő támadás is, amelyiknek találnia kellett volna, semmibe ment. És csak egy kicsit kellett volna segíteni ahhoz, hogy legyen eredménye. De nem. A kicsit segítés az nem ez a zóna. Ennyi az benne, 7.
Pedig akár lehetne is eredménye, de inkább nincs. Na, nem tudom pontosan mi az arány. Ezt most töltöttük föl. Így az nem segít önmagában. Remek, hát meglátjuk. 300 zsetonunk van, az nem rossz. Még nem tudom mire elég. Hát, diplomácia az... az nagyjából kihalt. Hát ilyen Szíria meg hasonlókat lehetne be küzdeni, de azt majdnem nem éri meg. Ezek gyakorlatilag befejezettek. De akkor mit tudunk venni, című kérdés. Úgy látom, egy ármi lesz. 300... 25, Akkor nem lesz gyorsasága, minden nem juthat ebbe az egységbe. Hogy állunk egyébként az érkezésbe? Repülő. Áprilisban, meg majd júniusban két egység. Júliusban még egy, meg 44-ben még két hordozó, de az nagyon messze van. Jih! A németnek meg zéró. Zero erők érkeznek. Ouch. Az a baj, hogy a németnél sehol semmi nincs. Lássuk. Lássuk ebből mi lesz. Kicsit haladtunk Indiába, és körülbelül ennyi. Jó, lőttünk két hajót. És hát fölkészülünk három egység elvesztésére Mongóliába. Az valami brutális veszteség. Ez meg itt tök fölöslegesen fölkészül egy olasz partra szállás ellen, miközben közelében nincs, bár ki tudja. Lehet, hogy készül rá. Hát azt mondom, hogy ez a német-keleti front, ez gyakorlatilag elbukott. Nem látom itt az esélyt, hogy fölállna sikerrel egy harcra. Afrika meglepően jól áll egyébként, most, hogy a tank akciózgat. További Tobruki kísérletek végtelenségig, vagy azért előbb-utóbb feladja. Vagy kilövi azt a nem tudom milyen egységet Tobruktól délre.
Szerencsére az utóbbi jó döntést választotta. No. Látom, az a engineer csapat az behalt. Elfogyott. Volt némi ütleg. Nem biztos, hogy elég, sőt. Az a baj, hogy nem tudja kiütni ezeket az egységeket. Úgy látom, az angol gazdaság az erősen elfogyóban van. Az ausztrál meg indiai akciókból. Hát az egy érdekes lépés azzal a tankkal. Oké, most pillanatnyilag részben elvágtad őket. De aztán meg a tank lesz elvágva. Visszavonja, feltölteni gondolom, vagy valami ilyesmi céllal. Hát ja. Most sérülget, aztán meg el is pusztul. Az az egész banda ott. És utána készülhetek föl valahogy megtartani. Az onnan érkező szovjet erőket. Abszolút nincs mivel. Ha csak Kína végre meg nem oldódik. Majdnem 500-at lapátolunk. Az azért nem rossz. De nem is elég jó. Közel-keleti második lengyel egység, mert ez kell. Jó, hát angolnak egyébként kell, fogynak el a egységei. Megint föltölti teljesen természetesen. Hát remélem most ez a 4 egység plusz 2 repülő az végre megoldja. No, hát egy kicsit szétszúztuk az ottani zaklató erőket, de csak egy kicsit. Sok-sok-sok töltögetősdi. Elviszi. Érdekes lépés. Inkább így menekíti ki, mint máshogy, bárhogy máshogy. Na, elvileg a következő körbe a guami egységet végre ki tudjuk majd hozni. Egy szállítóhajóval, és akkor az egy menet beleér. Elvileg. Gyakorlatban majd meglátjuk. Mire elég, vagy sem. Sajnos a HQ-mat bombázgatják.
nem sikertelenül. No hát, Ausztrália kezd problémás lenni, de még akár meg lehet, vagy legalábbis valami elérhető. Flottánk nagy részének lekötésével. Jó, hát utólag könnyű megmondani, az egész amerikai partra szállósdi helyett Ausztráliába kellett volna menni. És négy egység, meg a HQ, meg az ottani kettő, tehát összesen hat egységgel gyakorlatilag elfoglalni simán menetből Ausztráliát. Valószínűleg egész jól meg lehetett volna. Na, ez eddig 5 pont tank kilövése. Az azért nem olcsó. Lassan egy teljes tankegység ott elfogyott a szovjet részről, csak szétszórva 3-4 egység közt. Bugy. Hát az... Igen-igen esélytelen, hogy túlélni. Ez a második leesett német egység. Ott készül a harmadik. Megvan. És hát így kezd nagyon nem jól állni a helyzet. És egy török tank az majdnem elfogyott. És még Harkov is meg lehet. Ennyire mázlista, kettővel megúszta? Mondjuk relatív. Akkor következő körbe esik le. Ha csak ott valamit nem tud alkotni a német a tankokkal és egyebekkel, a két hatoson. Elég rossz ellátmánnyal fog futni. Hát annyi legalább történt, hogy valami kár történt bennük. Meglepő módon a tank saját magát szétlöveti. A teljesen erőtlen Garrisonon. No. Fölbukkant egy angol tank, vagy indiai tank. Lőtt magába két pontot. Ez eddig oké. Ezt tudom vállalni. Ja, és ausztrál erők jönnek. Végre megérkeztek a galád ausztrál erők. Utána az amerikaiak elvonultak. És ha jól láttam, az amerikai légierő azért egy kicsit rosszul érezte magát a bombázgatásokban. Persze az én légierőm is nagyobb részt elfogyott, vagy hát legalábbis elapadt. No.
szállítgat. Megnyugtató, hogy ennyi szállítgató egysége van. Hogy ezt hosszasan gondolkodja. De hát most hozzáállt ugye a D-napi erőket. Nem csekély mennyiséget. Meg ki tudja hol még mit. Kicsit vigasztal, hogy ő is ellátmány nélküli küzdelemben fut. Szaúd-Arábia, hát ja. Legyen vele boldog. De körülbelül ezt tudom mondani. Nem sokra megyek, se ide, se oda egy Szaúd-Arábiával. Jó, zsetont ad az amerikaiaknak, de bök. Csendes óceáni ellátóhajókat mutasd meg. Azt nem mutatja. Azt az egyet, ami tényleg jól jönne, azt nem mutatja. E van. Ez túl drága. Így belefért. Egy elpusztult tank. Egy pöttyöt ezen is tudunk hozni. Ja, másik irányba ígérted. De azért haladunk, és akkor itt le fog majd esni még egy egység, város, nem is tudom, ez csak egy semmibe egy egység. Ez teljesen jó, indiai egységek pusztulgatnak, és akkor lassan beljebb toljuk. Sajnos esik, sajnos természetesen esik. És természetesen nem. Természetesen hármat ígér, egyet ígér, nincs meg. És esik. Na hát. Meg lehetett volna, de inkább úgy döntött, hogy nincs meg. De inkább úgy döntött, hogy nincs meg. Ahogy ez is.
mondjuk legalább valahova segített. Valahova. Ippek hogy. Ki tudja hány körúta nem lépkedtem. Lehet, hogy már rég elértünk volna a Szemipalatyinszkba. Egy-kettőt belőttünk, és kiszedtük. No, hogy lesz ebből nekem jó? Röviden se, hogy? Azért jönnek itt a pöttyök. Oké. Egyébként sima menettel átérnem. Értem, hát pontosan ahogy vártuk. Neki jó, nekem nem. Na hát ez egy ilyen... ilyen móka. Ez egy ilyen móka. Legyen jó vagy sem. Sajna ilyen. Ez nem biztos, hogy jó ötlet. Ez egyébként tök üres. Ja, mert valami semleges. Ez az angol. Így.
Jó, hát itt bóklászunk, nem sok haszonnal, de bóklázgatunk. Hát, ez a kör úgy látom ennyi volt. A lényeg nem volt meg természetesen, mert még egyet nem tudunk ütni, mint kéne. Újra és újra és újra. Meglátjuk. Lankót tartjuk. Azokat tartjuk. Hát most már csak meg lesz. De nevetségesen problémás. Na. Jó. Mit tudunk még tenni? Kirakjuk a repülőt. És veszünk valamit, még egy ármit. Vagy visszavesszük a gépesített egységet. Azt hiszem ez lesz, az megéri. Hasznos, ami éppen nem hagyjon megölni. Megöletni magát. No, hát innen folytatjuk, mára ennyi.